Na, sziasztok! Itt vagyok egy gyors kis videóval, de ez most tényleg gyors lesz, ugyanis a reggelimet éppen meg akarom enni, és nem szeretném, ha teljesen elhűlne. Ezt egyébként egy előző videóban már megmutattam nektek, ez tatábisztek, pirítós, némi zöldség dekoráció, ez kb. 50 g fehérje és kb. 60 g szénhidrát. Ez lesz most a reggelim, és a reggeli lesz most a téma, de talán kicsit máshogy, mint ahogy esetleg más műsorokban megszokhattátok. Arra gondoltam, hogy csak egy pár mondat erejéig, majd, hogy nem inkább ilyen filozofálgatás jelleggel, mint sem, hogy tanulmányok felhozásával. Úgy gondoltam, hogy beszéljünk egy picit a reggelizésről, mint olyanról, mert akik ismernek vagy követnek, azok tudják, hogy semmit nem utálok jobban, mint amikor valaki általánosságban beszél valamiről, és a reggeli sem kivétel ez alól. Tehát amikor valaki azt mondja, hogy ha hát a diétába nem szabad tejtermékeket fogyasztani, én általában ilyenkor egy dupla sztrókot kihordok lábon, mert nem értem, hogy hogy lehet valamiről gyűjtő fogalomban beszélni, hogy a tejtermékek nem jók. Hát vannak olyan tejtermékek, amik nem jók, meg vannak olyan tejtermékek, amik jók. Nem lehet azt mondani, hogy az összes tejtermék rossz, vagy az összes tejtermék jó. Nem lehet ilyet mondani. Nem értem, hogy miért próbálunk mindig ilyen sablonokat ráhúzni dolgokra, vagy azt mondani, hogy hát a szabad súlyos gyakorlatok azok jobbak, mint a gépek. Nem, hanem van néhány olyan gyakorlat, amit szabad súllyal jobb végezni, mint gépekkel, de a gyakorlatok többségét egyébként gépen jobb végezni, mint szabad súllyal, de ugyanakkor marha nagy hülyeség lenne azt mondani, hogy a gépek jobbak, mint a szabad súlyok. Nem, van nagyon sok mozdulat, amiben a gép jobb, mint a szabad súly, meg van, amiben a szabad súly jobb. Nem lehet általánosságban beszélni ezekről a dolgokról. És a reggeli is egy ilyen téma. Amikor valaki azt mondja, hogy muszáj, kötelező reggelizned, mert hát minden testépítő reggelizik, meg hát reggelizés nélkül nem sport a sport, meg reggeliz úgy, mint egy király, meg ilyen hülyeségek. Talán nézzük már meg, hogy milyen esetleges opciók vannak, és milyen okai lehetnek annak, hogy valaki nem akar reggelizni, vagy nem tud, vagy nem szükséges, és mi az, amikor szükséges. Mert nem lehet azt mondani, hogy mindenkinek mindig szükséges reggelizni. Mert miért? Miért lenne szükséges neked azonnal enni ébredés után? Nézzük, miért lehet erre oka. Okod. Az első dolog, ami eszembe jut, és amikor én is azt mondom, hogy muszáj reggelizni, az az, hogyha deficitben súlyzós edzést végzel reggel. Ezt nem tudod elkerülni, mindenképpen enned kell előtte. Miért? És miért teszünk különbséget aközött, hogy deficitben vagy tömegeléskor? Először is. Az az energia, az a glükóz, az a szénhidrát, az az izmaidban tárolt szénhidrát, amit glikogénnek hívunk, az a glikogén nem abból az étkezésből származik, amit megeszel közvetlenül edzés előtt. Ez a kaja, itt ez a tatábisztek, meg ez a kenyér, az a szénhidrát és fehérje, ami ebben a kajában van, semmit nem fog hozzátenni az én edzésemhez fél óra múlva, ha kalória többletben vagyok. Ha te eszel eleget, azaz nem vagy kalória deficitben, akkor mindig van annyi energia a testedben elraktározva, hogy megcsinálj egy súlyzós edzést. Létezik egy olyan dolog, hogy aminoacid pool, fehérjéből is kering annyi a véredben, hogy elég legyen az edzéshez. Szénhidrát biztosan van elég az izmaidban, van elég glikogén a májadban, van elég glikogén az izmaidban, és ha még sincs, akkor még mindig ott a testzsír. Biztosan van annyi energiád, hogy le tudj edzeni kalória többletben. Ha valaki kalória többletben, azaz nem diétában azt mondja,
hogy ő nem tud reggel enni, de reggel muszáj edzenie, akkor azt szoktam mondani, hogy hát max így áll előtte egy 10-20-30 g-nyi kis tejsavó turmixot, kortyolj egy pohár elágazó láncú aminosavat, így áll egy deci cukros üdítőt, vagy egy gyümölcslevet, egyél egy falat almát, tök mindegy, pár gram kis fehérje, pár gram kis szénhidrát, szó szerint grammokról beszélünk, tökéletesen elég lesz neked tömegnöveléskor ahhoz, hogy bármilyen edzést meg tudj csinálni, akár éjgyomorra is. Kivéve, ha mondjuk egy 130 kilós profi testépítő vagy, mert a nagyobb test az összevetve egy kisebb testtel ebben a helyzetben pont úgy működik, mint egy autó. Egy nagy motor, egy nagy köpcentis autó sokkal hamarabb elégeti az rendelkezésére álló üzemanyagot, azért, mert nagyobb. Ha te 110 kilós testépítő vagy, vagy 120 vagy 130 kilós, a te tested sokkal hamarabb elégeti a glikogént, sokkal hamarabb elégeti a tápanyagot, és neked szükséged lehet reggelire, még tömegnöveléskor is, teljesen függetlenül attól, hogy diétázol-e vagy nem, olyan nagy a tested, hogy egyszerűen elégeti az energia készleteit nagyon hamar, és ez esetben muszáj reggelizned még tömegnöveléskor is. Tehát itt is individuálisan kell megvizsgálni. Ha elég izmos vagy, akkor nem tudsz leedzeni éjgyomorra. Súlyzós edzésről beszélünk természetesen egyelőre. Ez az egyik opció. Ha te nagyon nagy darab vagy, nagyon izmos vagy, vagy esetleg növekedési hormont és inzulint használsz, akkor kötelező reggelizned súlyzós edzés előtt. Teljesen mindegy, hogy milyen korán edzel, keljél fel még hamarabb és egyél, mert nem fogod tudni megcsinálni az edzést hatékonyan. De ha nem vagy ennyire nagy darab, egy átlagos izomtömeggel rendelkezel, 70-80, esetleg 90 kiló vagy, simán el tudom képzelni, hogy le tudsz edzeni egész nyugodtan, reggeli nélkül, amennyiben nem vagy kalóriadeficitben. Ha kalóriadeficitben vagy, akkor a kalóriadeficit fogalmából adódóan biztosan nincs benned elegendő glikogén, biztosan nincs benned elegendő tárolt energia, és egész biztos, hogy kalóriadeficitben úgy fogsz felkelni, hogy éhes vagy. Én nem tudom elképzelni, hogy valaki diétázik, kalóriadeficitben van, de tényleg, tehát nem csak azt hiszi, hanem tényleg kalóriadeficitben van, és egy éjszakai 10-12 órás nemevést követően te úgy kelsz fel, hogy nem vagy éhes. Én most konkrétan full hipózva vagyok, tehát azt sem tudom, hogy mit beszélek, olyan éhes vagyok, csak ezt már gyorsan el akartam mondani, de ömlik rólam a víz már most, pedig fél órája keltem fel, tehát nekem ezt rohadt gyorsan meg kell ennem, ugyanis deficitben vagyok, alig eszek 2000 kalóriát, és így megy lefelé a súlyom. Nincs az az Isten, hogy el tudnék menni edzeni, mert mire elvezetnék az edzőteremhez, addigra kb. Elájulnék az éhségtől. Tehát nem igazán merül fel bennem ez a hülye kérdés, hogy kell-e reggelizni, meg jó-e az éjgyomros edzés. Én mindig azt mondom, aki ilyen hülyeséggel gondolkodik, az egyszerűen csak nem dolgozik eleget, és túl sok a szabad ideje. Hát hol releváns számomra jelenleg az, hogy mit mond a tudomány a reggelizésről, amikor az ajtón sem bírok kimenni, olyan éhes vagyok reggel, deficitben. Ugyanakkor, ha tömegnövelek, akkor valóban úgy kelek én is fel, hogy rohadtul nem vagyok éhes, mert lefekvés előtt is sokat ettem közvetlenül, és ez esetben én nem mennék el éjgyomorra edzeni ugyan, de valószínűleg meg is tudnám amúgy csinálni. Mondjuk okom nincs rá, tehát sehogyan sem lehet jobb az éjgyomros edzés, mint a nem éjgyomros edzés. Tehát okát nem látom annak, hogy bárki is éjgyomorra szeretne edzeni, de én is voltam már úgy, hogy felkeltem tömegnöveléskor, rohadtul nem voltam éhes, kortyoltam egyet a turmixba, és letudtam az edzésemet, gyakorlatilag szilárd reggeli nélkül, egy pár gram aminosabbal. Ez teljesen rendben van. De ez azért van, mert nem vagyok annyira izmos, hogy ne tudnám ezt megcsinálni. Deficitben, meg persze, hogy nem csinálunk ilyet. Adódik ilyenkor az a kérdés, hogy de én nem tudok enni. Éhes vagyok, de valahogy nem tudok enni. Én megmondom őszintén, ezzel kínlódok én is egyébként körülbelül 5 éve, hogy rohadt éhesen kelek fel reggel, nem kívánok semmit. Függetlenül attól, hogy tömegelés van vagy diéta, rohadt éhesen kelek fel diétában is, de egyszerűen nem kívánom a kaját. Én úgy gondolom, hogy erre a megoldás az, hogy egyszerűen találni kell egy olyan reggelit, amit szeretsz. De úgy igazán. De nekem senki nem mondja, hogy ő igazán szereti a zappelhet. Én
nekem mindenki ezt szokta mondani általában, hogy nagyon szeretem a Zappa hely reggelimet, de szerintem ez inkább amiatt van, mert az emberek szeretnek vagy hardcore-nak tűnni, vagy szeretnek nagyon, nagyon elhivatott testépítő képet alkotni magukról, akár az edző előtt, bizonyítva, hogy mennyire lelkes vagy, de én személy szerint nem tudom elképzelni, hogy valaki fel kell reggel, és azt mondja, hogy úristen, alig várom, hogy megegyem a zappeljemet. Szóval, ha te tényleg szereted a zappeljet, akkor oké, de én ezt valahogy nem nagyon hiszem el. Tehát én úgy gondolom, hogy keresni kell egy olyan reggelit, amit valóban tényleg szeretsz. És az én megoldásom az ez. Én körülbelül leszámítva ugye a betegségemet, meg a sérülést, meg amikor utazok, az elmúlt jó pár hónapban minden reggel ezt teszem. Tehát én megveszem egy lengyel boltba 250 g-os kiszerelésben a nyers marhahúst, hozzáteszek egy kis fűszert, só, bors, Worcester szósz, ezt előző este mindig bekutyulom, és akkor reggel ott van a hűtőbe, és alig várom, hogy felkeljek. Én szó szerint hamarabb kelek azért, hogy ezt megehessem, mert annyira szeretem a tatárbiszteket pirítóssal. Ezzel is vezet minket oda, hogy ha már muszáj reggelizned, mert mondjuk, ahogy mondtam, vagy annyira hatalmas vagy, és annyira izmos vagy, hogy nem tudsz megcsinálni egy edzést anélkül, hogy előtte egyél, ez az izomtömeg függvénye elsősorban, és csak azután annak a dolognak, hogy deficit van-e vagy nincs. Vagy, hogyha olyan sportoló vagy, aki deficitben van, és közvetlenül reggeli után kell edzenie, de nincs étvágyad, akkor fog számítani az, hogy mit eszel. Nem az edzés teljesítményre lesz a hatása, tehát az energia az előző napi étkezésekből jön. De nem mindegy, hogy emésztesz-e, miközben edzel vagy sem. Mindenki tudja, hogy az emésztést vért van el az izmoktól, hogyha a gyomor van, ha kaja van a gyomrodban és megpróbálsz mondjuk lábazni, akkor abból hányás lesz, ez teljesen egyértelmű. Ha telepakolod a gyomrod reggelivel, és aztán elmész mondjuk hasonfekve lábhajtásokat végezni, akkor garantálom, hogy hányás lesz belőle, és ezt onnan tudom, hogy én már jártam így, tehát ez nem egy jó dolog, ezt el kell kerülni. De mégis muszáj reggelizned. És gondolom, senki nem akar egy órával hamarabb kelni azért, hogy legyen ideje meg is emészteni, de ez esetben már felmerülhet az a kérdés, hogy mi a hasznosabb számodra megreggelizni és leedzeni, vagy többet aludni egy órával és leedzeni valahogy. Hát én sokszor az utóbbit választanám, megmondom őszintén. Úgyhogy ilyenkor az is téma, hogy mit reggeliz. Először is olyan dolgot kell reggelizni, amit nagyon gyorsan, nagyon könnyen meg tudsz emészteni. Egyébként a zappehely az ennek pont homlok egyenes az ellenkezője. Tehát a zappehely pont azért jó diétában, mert rohadt nehéz megemészteni, marha sokáig tart megemészteni, mivel tele van rostokkal, és ezért nagyon sokáig eltelít. Ez a legutolsó dolog, amit akarsz, mondjuk edzés előtt közvetlenül fél órával. Mert mondjuk tegyük fel, hogy reggelizel, és azonnal menned kell edzeni, mert így jön ki az időbeosztásod. A zappehely az marha rossz ötlet. Az összes ilyen teljes, kiörlésű szírszar szintén felejtős. Olyan szénhidrát forrás kell reggel választani, amennyiben közvetlenül edzés előtt kell reggelizned, függetlenül a kalória deficittől vagy a tömegnöveléstől, amiben lehetőleg minimális rost mennyiség van, mert a rostok lassítják az emésztést. Nem kell aggódni amúgy, hogy meghalok a kevés rost miatt, mert amúgy a nap másik 23 órája ott van arra, hogy rostot egyek, tehát nem kell a reggelimnek rostot tartalmaznia, még van ezen kívül 2-3 étkezésem, majd azok fognak elegendő rostot tartalmazni. Amúgy is sokkal jobb a rostokat lefekvés előtt megenni, de tök mindegy. Főleg tömegnöveléskor, mert akkor egész nap éhes tudsz maradni, és lefekvés előtt eszed a rostokat, ami azt jelenti, hogy reggel mindig ugyanabban az időpontban fogsz tudni menni mosdóba, és elvégzed a nagy dolgodat mindig ugyanabban az időpontban. Na, szóval, az én választásom, mások választása általában az ilyen cream of rice szokott lenni, gabonapehely, ezek nagyon-nagyon jó megoldások, igen, még diétában is. Az én megoldásom simán egy fehér kenyér. Imádom a fehér kenyeret. Fehér kenyérnek egy kicsit kevesebb a rost tartalma, mint a teljes kiörlésű kenyérnek. A fehér kenyérnek egy picit kevesebb a zsír tartalma, mint a teljes kiörlésű kenyérnek. Tehát a fehér kenyérnek az összkalória tartalma jóval kevesebb, mint a teljes kiörlésű dolgoké. És persze sokkal finomabb, sokkal hamarabb emésztődik, ez pont nem lenne előny a nap hátralévő részében, mert ez azt jelenti, hogy hamarabb megéhezel utána, de a reggeliben ez teljesen rendben van, mert én ezt megeszem, és fél óra múlva megyek edzeni, és addigra már nem is lesz a gyomromban ez, amit megettem. Másik. Kell fehérje.
Nem sok, nem kell 200 g fehérjét megenned reggelire, de valamennyi fehérje kell. Ez itt körülbelül egy 30 g fehérje, amit rátettem a pirítósra, de körülbelül 100-120 g marhát kentem így rá. A nyers marhát nem emésztem annyira jól, meg senki. Tehát a nyers húst nem emésztjük jól. Úgyhogy ennek a mennyiségét mindenképpen korlátozni kell. Biztosan nem ennék meg egy ültő helyetben 20-30 dek a nyers húst, függetlenül attól, hogy ez milyen hús, sőt, egyáltalán nem kéne semmit megenni nyersen, mert ezzel sokat rontunk az emészthetőségen, de ez pont egy olyan étel, ahol maga az íz felülírja nekem a józan ész, tehát én annyira szeretem ezt a kaját így, hogy nem nagyon érdekel, hogy nehezen emésztem, ezzel egy kompromisszumom van, hogy nem eszek belőle sokat. Én szoktam még inni egy kis kalóriamentes energiát, nekem ez helyettesíti a kávét, és gyakorlatilag a zöldség az ebben a mennyiségben inkább dekoráció funkciót tölt, de mint hogy most azt mondhassam, hogy azért eszek zöldséget, mert van benne vitamin, meg rost, meg ilyenek, mert amúgy azért eszek zöldséget, de hát azért ennél a mennyiségnél alig ha beszélhetünk mikrotápanyag bevitelről, itt inkább az ízről, meg a dekorációról van szó. De a lényeg az, hogy ahelyett, hogy ilyenekbe gondolkodnátok, hogy ja Istenem, közvetlenül edzés előtt kell reggeliznem, úgyhogy biztos valami, de nem tudok enni, de biztos valami nagyon speciális tápkiegre van szükségem, tehát megveszem a Vitargót, meg a Cyclic Dextrint, ami egy gyorsan felszívódó szénhidrát, pont mint a fehér kenyér. Majd megiszol valami kis pre-workout formulát, hogy legyen benne stimuláns meg koffein, aminek a hatóanyagainak a 99%-a nem ér semmit, csak a koffeint érzed benne. Ez egy energiaital, pont ugyanaz, mint egy edzés előtti. A bedurranásról meg annyit, hogy ha nem durransz be az edzéstől, akkor az edzés előttitől se fogsz, akkor az edzésed szar. Ezt adjuk is. És a fehérje is itt van, tehát ahelyett, hogy innék egy hatalmas adag glutaminos, BCA-s, aminosavas izolátumot, marhahús. Tehát gyakorlatilag fehérje, gyorsan felszívódó szénhidrát, stimuláns edzés előtt, könnyen emészthető formában, amit borzalmasan szeretek. Ez a lényeg. Akármennyire nem kívánom a kaját, akármilyen hangulatban kelek fel reggel, ezt mindig meg akarom enni, és így oldom meg én közvetlenül edzés előtt a reggelimet, tehát én ezt most megeszem, és az utolsó falattal a számba húzom a cipőt, megyek az edzőterembe, ami körülbelül 3 perc vezetésre van innen, letudom az edzésemet, és az első szettet, az utolsó falatot követően 10 percen belül fogom megcsinálni, és mire az első munkasorozatomhoz érek, én ezt a kaját már le is emésztettem, nem kellett ezért hamarabb kelnem, mert ezt előző este bekészítettem, tehát pont annyi idő ezt elkészíteni, még másfél perc alatt megpirul a kenyér, úgyhogy nincs kifogás, és remélem sikerült egy kicsit árnyalni ezt a reggelis dolgot. Nincs benne az alkotmányban, hogy neked reggelizned kell, nem viszel érte a rendőrség, nem néz utánad a NAV azért, mert nem reggelizel, tehát felejtsük el ezt a szóhasználatot, hogy kell reggelizni. Nem kell reggelizni, hanem deficitben mindenképpen előnyös, ugyanis nincs elegendő tápanyag a testedben ahhoz, hogy az lefedezzen egy edzést, és ezért a testednek aminosavakból kell pótolni a glükózt, ami izomlebontással jár. Tehát, ha nem akarsz izmot veszíteni kalóriadeficitben, akkor muszáj enned edzés előtt, nem érdekel, hogy mikor meg mit, de muszáj. Ha tömegnövelésben vagy, és olyan magas a kalóriabeviteled, mert olyan izmos vagy, hogy ahhoz magas kalóriabevitel társul, akkor muszáj reggelizned, mert nem fogsz tudni leedzeni, és minél későbbre tolod a reggelidet, annál közelebb lesznek egymáshoz a későbbi étkezések, és ezért, ha neked magas a kalória beviteled, akkor a reggelid eltolásával elérheted azt, hogy esetleg nem vagy képes megenni a napi kalória szükségletedet, ezért ilyenkor muszáj reggelizned. Ha inzulint és növekedési hormont használó sportoló vagy, gondolom nem kell mondanom, hogy muszáj reggelizned. Ellenben, hogyha nem edzel elég intenzíven, magyarul csak lemész a terembe, megcsinálod a kis edzésedet, de szó sincsen 240 kilós guggolásokról, meg hányásig történő bolgárguggolásokról, akkor egy ilyen edzésnek azért nem annyira nagy az energia igénye, tehát ha ez egy ilyen, majdhogy nem egy ilyen autoregulációs dolog, tehát hogy ha le tudsz edzeni éjgyomorra,
akkor nyugodtan edzhetsz éjgyomorra, mert ez azt jelenti, hogy sem izmos nem vagy, sem intenzíven nem edzel. És ez nem bántás, hanem pusztán egy tény. Ha te képes vagy energia bevitel nélkül leedzeni, akkor ez azt jelenti, hogy az előző napi energiabeviteled elég volt az edzésed lefedezéséhez, ami azt jelenti, hogy nem vagy kalóriadeficitben, meg nem vagy elég izmos, meg nem edzel elég keményen. És ezzel semmi baj sincsen. Óriási különbség van a között, hogy a 120 kilós Tóth Dániel megy el reggelizni és megcsinálja a kőkemény másfél órás edzését, vagy a 72 kilós Petike, a személyi edzett, elmegy reggel és megcsinálja a 10 sorozatos kis edzését, mert csak éppen az a célja, hogy mozogjon egy picit munka előtt és jobban érezze magát. Elég hülyeség lenne azt mondani, hogy mindkét sportolónak muszáj reggeliznie, hiszen a kettő közül csak az egyik sportolónak muszáj, mert az a sportoló nem képes leedzeni anélkül, hogy reggelizzen. Ha képes vagy leedzeni anélkül, hogy reggeliz, akkor nem vagy izmos, nem vagy deficitben, nem edzel elég keményen, és ekkor miért kellene reggelizned? Nem kell. Akkor kell, ha kell. Remélem, egy kicsit sikerült így árnyalnom a dolgot, tehát ha nem eszel olyan sokat egy nap, hogy probléma legyen az első étkezés eltolása, és ezáltal a többi étkezés elég közel kerüljön egymáshoz, ha ez nem probléma, akkor az azt jelenti, hogy nem olyan nagyon nagy a kalória beviteled, úgyhogy semmi gond nincsen azzal, ha eltolod a reggelidet. Hogyha nem edzel elég intenzíven, mert éppen csak újra kezdesz, rehab edzés, sérülés, rekreációs sportoló vagy, szórakozásból jársz a terembe, főként aerobozni jársz a terembe, nem edzel olyan keményen, hogy neked közvetlen előtte enni kelljen, megint nem kell enned. Nem kell. Előnyös lenne akkor is, de nem kell. Vagy tömegnövelésben vagy, de eszel eleget, és nem akkora nagy a tömeged, hogy ne tudj megcsinálni egy egyórás edzést, akkor megint semmi gond nincsen azzal, ha nem reggelizel. Ha viszont mégiscsak muszáj valami miatt reggelizned, mert olyan kategóriába esel, tehát nagy izomtömeg, kalóriadeficit, hormonok használata, stb. Akkor viszont muszáj reggelizned, és akkor a legfontosabb dolog az, hogy találj egy olyan reggelit, amit igazán szeretsz, és mindig minden körülmények között meg tudsz enni, és ezután jön az, hogy ez a reggeli lehetőleg tartalmazzon rostmentes, könnyen emészthető szénhidrátot, 30-40 g fehérjét legalább, lehetőleg könnyen emészthető formában, hát ez pont nem az, de az nem probléma, tartalmazzon valamennyi kis antioxidánst, dobjál be egy kis gyümölcsöt, dobjál rá egy kis zöldséget esetleg, és akkor tökéletesen meg vagy a reggeliddel, és a legrosszabb esetben meg igyál egy turmixot, és akkor lehet menni edzeni. Ennyi az egész. Tehát ne gondolkodjunk ilyenben, hogy muszáj reggelizni, meg kötelező, meg anélkül nem lehet leedzeni, meg mindenkinek muszáj enni, meg reggeliz legtöbbet, mint egy király, este egy ilyen legkevesebbet. Felejtsük le ezeket a hülyességeket, és mindig individuálisan vizsgáljuk meg, hogy az adott egyén, akiről szó van, neki előnyöse, kell-e, muszáj-e, szükséges-e reggeliznie, és így lehet csak ezt eldönteni, nem lehet ilyet mondani, hogy mindenkinek kell, meg senkinek nem kell, vagy mindenkinek muszáj, vagy mindenkinek előnyös, nem létezik ilyen. Remélem, egy kicsit sikerült árnyalni, úgyhogy én most már végre megeszem a reggelit, mindjárt elájulok, nektek pedig köszönöm a megtekintést, sziasztok, lenne a vége, de még gyorsan elmondom, hogy akik érdekel, táplálkozástudományi könyv, edzéselméleti könyv, a táplálkozástudományi könyv minden tartalmaz, amit most elmondtam, úgyhogy akit az érdekel, videó alatti linken a rendelés, köszönöm a megtekintést, sziasztok!